Már olvasnak, ügyvéd úr, és moziba járnak. Nincs különbség, mindenki ugyanazt csinálja. Arisztokraták, intellektuelek, külvárosi szövőlányok. Nem, ebben igazat adok Ottáviónak. Bizony. Nem, ne is beszéljen nekem botrányról. Szerintem éppen, hogy banális, nem gondolja? Érdekes, ugyanezt mondta az apám is. Igen? Nem, hogy mondja? Igen, legyen nyugodt. A bankszámlákat felszabadította. Igen, de azt hiszem megértette. Talán, ha most Ottáviót valami visszatarthatja az őrültségektől, az éppen ez lesz. Fizesse csak ki, amit még kell, de ezzel kész. Erminia, készítse el a fürdőmet, legyen szíves. Igen, és azonnal, asszonyom. Köszönöm. Halló? Ügyvéd úr, csak ne halogassa, de a pénzt Ottáviótól kérje, ne tőlem. Mert kedvesem, mától nincs egy lyukas, nem is tudok gépelni. Nem. Valami mást kell választanom. Elmegyek stewardessnek. Most mit csinálsz? Nem, az meg túl strapás és veszélyes is. Nincs kedved elmenni valahova? A repülők néha lezuhannak. Nem őrültem meg. Na, benézhetnénk egy kicsit a rockba. Hogy? Ja, nem, nekem dolgom van. Egyedül akarsz elmenni itthonról? Igen. Nem tudtam, bocsáss meg. Semmi baj. Tudhatom én is, hová mész? Igen, be kell ugranom a szkálába. Micsoda ötlet, éppen a szkálába? Igen, randevum van Vallival. Vallival? Igen. De te csak unatkoznál ott, drágám. A munkámról fogunk beszélgetni. Ja, értem. Csak az nem világos, mi köze Vallinak a te munkádhoz? Mert Valli megy